Sziasztok! Táborosi Letti vagyok, a Made by You csapat egyik tagja, és nagy örömmel mutatjuk be nektek az első unboxing videónkat, amiben a Made by You kreatív dobozát fogjuk kicsomagolni nektek. Hogyha hazavittetek egy ilyen dobozt, kicsit a Made by You-t is hazavittétek, és elsőként találtok benne egy terítőt, amit rögtön leterítettek, hogy ne legyen koszos az asztalotok, és ne kelljen olyan sokat takarítani. Azután a dobozt, hogyha megnézegetitek, akkor találtok benne két ecsetet, amivel majd fogtok tudni festeni, egy kaparófát, amivel kaparós technikát tudtok csinálni, magát a tárgyat, most itt egy bögre van benne, amit ki fogtok tudni festeni, egy szivacsot, amivel alapozni is tudtok, és pacsmagolós technikát is tudtok csinálni, és 4 alapszínt, ami a kedvenc, általatok kedvelt színek a Made by You-ban, amit ide mi ki is töltöttünk a palettákba. Ezeket fogjátok megtalálni a dobozban. Hogy hogyan tovább, azt a következő videóban megnézhetitek.